Egészségnapot szervezett Jukóvölgyben a város önkormányzata az őszi egészségnapok Miskolcon rendezvénysorozat részeként. A program célja ez alkalommal is az volt, hogy felhívják a városrész lakóinak figyelmét a szűrővizsgálatok fontosságára. Arteriográfia, tüdőszűrés, szájüregi rákszűrés, hallásvizsgálat, vérnyomás és vércukorszintmérés, valamint testtömegindex számítás. Többek között ezeken a vizsgálatokon vehettek részt a jukóvölgyiek csütörtökön délután. A szomszédban lakunk, és hát azért szeretné az ember tudni, hogy egészségileg hogy áll, mégis merre. Milyen segítség kell, vagy milyen gyógyszer kell ahhoz, hogy szinten tartsuk az egészségünket. Szeretném tudni az egészségi állapotomat, hogy mégis milyen állapotban vagyok, mert vérnyomásommal van probléma, de más hál' Istennek nincs. Az itt élőknek nem kellett utazniuk és sorban állniuk azért, hogy egy helyen több vizsgálaton is részt vehessenek. Jukóvölgy az a terület, ahonnan nagyon sokszor problémás a bejárás, a lakosság összetétele miatt nagyon sokan csak az utolsó pillanatban mennek el szűrővizsgálatokra, és éppen ezért azt gondolom, hogy nagyon-nagyon kell, hogy ide kijöjjünk, és itt is végezzünk szűréseket. A legnépszerűbb az úgynevezett arteriográfia volt, vagyis az érrendszer áttekintő vizsgálata, de sokan vettek részt a kihelyezett tüdőszűrésen is. Jó az, hogyha tudja valaki, hogy milyen a vércukra, és hát egyáltalán a vérnyomása, amilyen eszközökkel itt a telepen, a területen nem rendelkeznek a lakók, és hát olyan szolgáltatást próbáltunk az embereknek nyújtani, ami tényleg az egészség megőrzésében és a betegségek megelőzésében nagyon fontos. Az orvosokat, szakdolgozókat és a vizsgálatokhoz szükséges eszközöket a Misek Kft. Biztosította. Az őszi egészségnapok Miskolcon rendezvénysorozat részeként nem csak a jukóvölgyiek tájékozódhattak egészségi állapotukról, a következő hetekben ugyanis a város több pontján lesznek még ingyenes szűrővizsgálatok.